Hello, sziasztok! Ebben a leckében az áfa könyvelését fogjuk megnézni. No, csapjunk akkor bele. Először azt fogjuk megnézni, mi történik, amikor eladunk valamit. Mondjuk eladunk valamit 4000 forint plusz áfa összegért. Ebben az esetben kiállítunk egy számlát, és a következő összegeket fogjuk benne feltüntetni. Lesz egyszer egy nettó eladási ár, ez 4000 forint, lesz egy áfa, én a most aktuális 27%-kal számoltam, ez 1080 forint, és lesz végül egy bruttó eladási ár, ugye ez a nettó plusz az áfának az összege, ez 5080 forint. Rajzoltam ide nektek egy egyszerűsített számlát, mármint egy leegyszerűsített számlát, amiben beírtam, hogy a nettó eladási ár az 4000 forint, az áfa az 1080 forint, és a bruttó eladási ár az 5080. Nekem, az én cégemnek, aki eladta ezt a valamit bruttó 5080 forintért, nekem a végösszeg az 5080 forint fog befolyni. Igen ám, de engem ebből a bruttó 5080 forintos eladási árból csak a 4000 forint nettó illet meg. Az 1080 forintos áfa különbözetet, azt össze kell gyűjtenem, nyilván az összegyűjtés alatt azt értem, hogy sok mindent fogunk egy-egy időszak alatt értékesíteni, sok ehhez hasonló számlánk lesz, és ezeket az összegyűjtött áfákat, ezeket majd be kell fizetnünk az államnak. Tehát ez az 1080 forint, ez nem engem illet meg, hanem az államot be kell fizetnünk az államnak, ezért ennek a neve az, hogy fizetendő áfa. Ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen minden egyes vállalkozás az adóhatóságnak, APEC-nak vagy újabb nevén NAV-nak ilyen meghosszabbított keze, mi az állam helyett begyűjtjük az áfákat, nyilván tartjuk, majd egy idő után be fogjuk fizetni az államnak. Jó? Tehát mi az állam helyett szedjük össze ezeket az áfákat. Nézzük meg ennek az ellentétét, mit történik akkor, hogyha mi vásárolunk valamit, mondjuk 1000 forint plusz áfa összegért. Legyen mondjuk ez egy toll. Ebben az esetben kapunk egy áfás számlát, ahol az lesz, hogy a nettó vételár 1000 forint, az áfa az 27%, és ennek a tollnak a bruttó kifizetendő vételára az 1270. Ugye én a bruttó vételárat fogom kifizetni. Ha mi magánemberek vagyunk, akkor miután megvettük ezt a tollat, ezután ebbe beletörődünk, hogy ez 1270 forintba került, ennyi. Azonban, hogyha mi cég vagyunk, akkor, és ezt ebben a számlában látjuk, akkor amikor kifizetjük a bruttó 1270 forintot ezért a tollért, igazából ez nekünk csak nettó 1000 forintba kerül, mert a bruttó és a nettó közötti áfa összeget, ezt majd, ha mi cégek vagyunk, visszaigényelhetjük az államtól. Egészen pontosan nem visszaigényelhetjük, hanem levonhatjuk majd ezekből a befizetendő áfákból. Ezt az áfát, ami a levonható, visszaigényelhető áfa, amit vásárláskor kifizetek a vételárban, ezt nevezzük számvitelileg előzetesen felszámított áfának. És akkor, ahogy már mondtam, bizonyos időközönként ennek a fizetendő áfának és ennek az előzetesen felszámított áfának a különbözetét elszámoljuk az állammal, ezt nevezzük rendezendő áfának. Ebben a példában ugye a befizetendő az 1080, a visszaigényelhető vagy levonható áfa az 270, vagyis amennyit majd rendeznünk kell az állammal, az a kettőnek a különbsége. Itt most a fizetendő volt a több, vagyis ennyit kell majd átutalnunk az államnak. Egyébként van olyan is előfordulhat esetleg, hogy ez a levonható, visszaigényelhető áfa több, mint a befizetendő. Ebben az esetben a különbözetet
visszakapjuk az államtól. Ennek egyébként van nagyon sok egyéb feltétele is, hogy mikor lehet ezeket visszaigényelni. Ezt most itt nem fogjuk megnézni, ez adótamból kell, hogy tanuljátok. Illetve adótamból fogjátok majd azt is tanulni, hogy ez a bizonyos elszámolási időszak, ez milyen időközönként van. Nagyon gyorsan csak annyit mondok, hogy az egészen nagy cégeknél azoknak havonta számolják el ezt az áfa különbözetet, a kisebb cégek azok negyedévente, és a még kisebb cégek azok pedig évente számolják el. Nézzük meg akkor ennek az áfának a könyvelését a következő dián. Először is rajzoltam ide egy könyvviteli számlát. 4-es számlaosztályban áfa tartozás az állam felé így neveztem el. Ugye a 4-es számlaosztályban vannak a kötelezettségek, a kötelezettségeken belül vannak a rövid lejáratú kötelezettségek, és a rövid lejáratú kötelezettségeken belül megtalálhatók az adótartozások. Na most az adótartozásoknak sok fajtája van, van a személyi jövedelemadó, van a társasági adó, van a helyi jövedelemadó, és többek között van az általános forgalmi adótartozás is. Ezért, miután sokfajta adó van, ezért ezt nem így összevont néven nevezzük, hogy adótartozás, hanem amikor könyvelünk rá, akkor meg kell nevezni konkrétan, hogy melyik adótartozásról van szó. Itt most az áfa tartozás az állam felé nevet adtam ennek a számlának. Ugye forrásról van szó, mérlegben forrás oldalon, követel oldalon van a plusz oldal, itt vannak a növekedések, a tartozik oldalon pedig vannak a csökkenések, az a mínusz oldala. Na most ebbe a áfa tartozás az állam felé számlába próbáljuk meg beírni azokat az összegeket, amelyeket az előző dián néztünk. Ugye onnan indultunk ki, hogy ha valamit eladunk, akkor én az egész bruttó eladási árat megkapom, az 5080 forintot, azonban ebből az 5080 forintból az 1080 forintos áfa tartalmat, ezt majd be kell fizetnem az államnak. Most az a kérdés, hogy ez az 1080 forint, amit nekem be kell fizetnem majd az államnak, ugye havonta, negyedévente vagy évente, az előbb már beszéltük, hogy különböző, a cégmérettől függő különböző elszámolási periódusok vannak. Ezt ennek az áfa tartozás az állam felé számlának melyik oldalára kell könyvelni. Gondoljátok végig, nyugodtan kapcsoljátok ki a videót, és akkor folytassuk utána. Na, elárulom, ez egy állam felé való befizetendő áfa, amit ugye még nem fizettem be, ez az áfa tartozás az állam felé számlát növeli a kötelezettségemet, vagyis ide a követel oldalra fogjuk könyvelni. Kérdés az, a következő, megint visszamegyek, hogy a másikat, amikor én vagyok a vevő, és ugye a vásárlásnál kifizetem ezt a 270 forint áfa tartalmat, és ezt a 270 forint áfa tartalmat, ezt majd levonhatom a befizetendő áfámból, ugye visszaigényelhetem, hogy ezt vajon melyik oldalára kell ennek az áfa tartozás az állam felé számlának könyvelni. Hát nem lesz nehéz kitalálni, hogy a mínusz oldalára, tehát a tartozik oldalára, mégpedig azért, mert ez a visszaigényelhető, levonható áfa, ez nekem ugye visszajár, ez az áfa tartozásomat az állam felé csökkenti, és a forrásoknál a mínusz, a csökkentő oldal az a tartozik oldalon van. Jó, hát látjátok, ennek az áfa tartozás az állam felé számlának jelenleg követelegyenlege van, mégpedig az a 810 forint követelegyenleg, amit itt ugye kimutattunk, hogy ennyit kell majd átutalnunk az államnak, ennyi pozitív kötelezettségünk, ennyi pozitív értékű tartozásunk van az állam felé. Azonban az a probléma, hogy az áfának a könyvelése, elszámolása az nem egy könyvviteli számlán történik, hanem ezt az áfa tartozás az állam felé számlát, ezt ketté szedjük. Ugyanis ilyen elnevezésű számla nincs. Először rajzolunk egy szintén 4-es számlaosztályban lévő fizetendő áfa számlát,
és utána rajzolunk egy 4-es számlaosztályban lévő előzetesen felszámított áfa számlát. Egy picit ide visszamegyek. Ugye mondtuk azt, hogy van egyszer a fizetendő áfa, és van egyszer az előzetesen felszámított áfa. Fizetendő áfának nevezzük azt, amit az értékesítéseink során mi megkaptunk, és majd tovább kell fizetnünk az államnak. Előzetesen felszámított áfának nevezzük azt, amit ugyan kifizettünk a vásárlásainknál, de ha cégek vagyunk, akkor pedig majd visszaigényelhetjük, levonhatjuk az áfa, fizetendő áfa tartozásunkból. És akkor ez úgy működik az életben, hogy ezt az 1/4-es áfa tartozás az állam felé számlát, ezt ezen a 2 áfa számlán tartjuk nyilván, külön-külön könyveljük, mégpedig úgy, hogy az államnak befizetendő áfát azt a 4-es fizetendő áfára kell majd könyvelnünk, mégpedig, ahogy így is tettük a követel oldalára. Ugye ez a fizetendő áfa még egyszer, ezt majd be kell fizetnem az államnak, ezért ez növeli itt forrás oldalon, a követel oldalon nő ez az államnak befizetendő áfánk. Itt az visszaigényelhető, levonható 270-es áfát, pedig a 4-es előzetesen felszámított áfának fogjuk a mínusz, ugye forrásról van szó, mínusz oldala, tartozik oldala, és ezzel jelezzük azt, hogy globálisan összességében az áfa tartozást csökkentjük itt a tartozik oldalon ezzel a levonható előzetesen felszámított áfával. És akkor, hogyha meg akarjuk nézni az időszak végén, ugye a hónap, negyedév vagy év végén, amikor az áfának a rendezése történik az állammal, azt pedig úgy tudjuk, hogy megnézzük, hogy ennek a 2 darab áfa számlának, tehát a fizetendőnek mennyi a pozitív egyenlege a követel oldalon, az előzetesen felszámított, visszaigényelhető áfa tartozást az állam felé csökkentő áfa számlán mennyi a mínuszos tételünk. A 2 áfa számlát tulajdonképpen egyben kezeljük, összevonjuk, mint a 2 áfa számla egy lenne, és akkor együtt fogja mutatni a rendezendő áfánkat, hogy az összesen 810 forint. Csináltam ide nektek bordó színnel egy olyan kis szöveget, magyarázatot, amit hát az Attilának nem mutassatok meg, mert ez ilyen nagyon szájbarágós lesz, ilyet egy tanárnak nem szabad mondania, mert ez ilyen rettenetesen leegyszerűsíti azt, amit mondtam, de hát reméljük, hogy Attila ezt a felvételt nem fogja megnézni, ezért erről nem fog tudni. Következőt csak gyorsan mondom, jó? Hogy Attila észre ne vegye. Van egy szabály, amit nagyon erősen jegyez meg, hogy ne kelljen mindig ezt ilyen bonyolultan végig gondolni, mint ahogy én ezekben az ábrákban elmondtam. Az első ilyen szabály, vagy a szabálynak az első pontja, hogy ha mi vagyunk az eladók, akkor mindig a 4-es fizetendő áfa követel oldalára könyvelünk. Ugye itt volt ez, amikor mi voltunk az eladók, akkor volt az 1080 forint, és ide a fizetendő áfának a követel oldalára könyveltük. Egyetlen egy kivétel van, ez az engedmény és a visszaküldés, ezt majd látni fogjátok későbbi példákban, mert ekkor ennek a 4 fizetendő áfának majd ide a tartozik oldalára fogunk könyvelni. A szabály második fele, hogyha mi vagyunk a vevők, akkor mindig a 4-es előzetesen felszámított áfának ide a tartozik oldalára könyvelünk, és itt is van egy kivétel. A kivétel az, hogy engedménynél és visszaküldésnél, mert ekkor ennek a 4 előzetesen felszámított áfának a követel oldalára fogunk könyvelni. Jó? Természetesen ez a zárójel, ez így pont fordítva van, tehát így errefelé kanyarodik. Jó? Ez egy nagyon fontos szabály, amit jelezzétek meg, de senkinek el nem mondjátok. No, hát akkor köszönöm szépen a figyelmet, gyorsan el is takartam, és akkor feladat megoldással fogjuk folytatni. Hello, hello, sziasztok!